Sziasztok! Ismét itt, és akkor folytatnám is a játékot. Na igen, és itt hagytam abba. Azonban lehet, hogy bekapcsolom a játékban ezt a célzásra segítőt. Nincs csak. Jó, rendben. Kíváncsiak, hogy így milyen lesz. Na. What the hell was that? Ahó. Tulajdonképpen lehet éjszaka az erdőben bolyongani. When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water. Ó, ez a megérzés lesz. Nehogy mennyit leessek. Gondolom, ha belesek a vízbe, akkor majd ledob az utolsó ellenőrzőpontnál. Nem tudom. Pont, hogy arra felé kell menni, csak most nézem azt a jelet. Ó, de itt van egy termosz. Hát akkor én nem tudom. Nem bántam meg, hogy megvettem ezt a videókártyát, ez rohadt szép. De ott van valami láda, ezt jobb lesz megnéznem. Habár a lőszerem az tele van, ha jól látom. Nehogy leess! Nem, ez csak egy kézirat. Ez az új. És ennyit kihagytam, vagy mi? Remélem nem. Barry Wheeler was bouncing off the walls. He jumped on a plane after his calls were ignored by both Al and Alice for several days. It could mean that they were both on a second honeymoon, but Barry didn't buy it. Al had been way too unstable for that, not sleeping, messed up. Barry had years of experience dealing with Alan Wake, and he couldn't ignore it. Something was wrong. Nincs kézben a telefonom. Egy pillanat. Na. Megvolnék. Csak a telefonon szoktam nézni, hogy mennyi ideje játszom. Stucky was still out there, in the dark, stalking me. Szóval nem tudom, akkor azt is álmodta ezt a... hogy tehát az a nő lezuhant abból a faházból. Mert nemrég tértünk magunkhoz egy autóbalesetből. Azt tudom, hogy mi a valós, meg mi nem. Lítiumelemek, aha. Ez több elem. Ez 4-et adott hozzá egyszerre. Hát jó van, nem. És akkor meg buta fejjel elhasználtam egyetlen egy ellenségre.
Hoppá. Na! Cseszd meg! Csak kell ez a lőszer. Jó ez a célzás rásegítő. Kicsit hangos a játék nekem. Na, mit akartam? Csak egy teáskanna vagy micsoda. Na, itt semmi. Jegyzet. Ez hasonló. Na, jó. Na, itt föl kell mászni, vagy? Ott nem pislákolt semmi se. Végül is nem olyan nagy baj, ha kiadjuk néhányat. The staircase was broken. I had to make my way up some other way. Hát, előbb mászott föl kb. Egy ilyen magas sziklára. I couldn't Hát, és stay már here. felhúz. There had to be a way to get up there. Na, talán lesz abba előszerünk. Előbb a lítiumelem 4-et adott hozzá, de most csak 1-et. Úgy látszik a játék elég bőközik az elemekkel. Tehát lehet, hogy akkor gyakrabban fogom használni. Nem várom meg, míg újra tölt. Jaj! Na! Ne! Francba. Lőszert is adhatna. Majd elindítom később. Más. Jó, akkor nem hagytam el I heard őket. them before I saw them, swooping down from the sky and screeching as they came. I spun around just as the cloud was upon me. For an instant, I stared into 100 dead eyes, black pearls glittering in the darkness. I raised the flashlight and the swarm exploded like fireworks. Feathers burned, turned into ash. I couldn't hear my scream above theirs. With all this forestry equipment around, there had to be something I could use to reach the top. De jó, sörétes. Na? Mi ez?
Ott is van valami. Nem tudok rámászni. Onnan jöttem. Nincs itt valami nagyobb térkép, vagy ilyesmi. Tudnám, hogy merre lehet elmenni, meg merre nem. Itt van egy termosz. De most miért torlaszolnám el a saját utamat? Oldalra nem tudom vinni. Hát jó van. Vagy... Ó, nem, most már tudom. Most már látom. Így jó lesz. Na, meg lesz ez. Ott van létra. Fel kell mászni. Az ott az az épület, ahonnan megszereztem a puskát, gondolom. Hát jó van, akkor haladjunk egy kicsit. Szerintem most már megszoktam a játékot, tehát nem fogok bénázni, mint az első részben. Remélem az azért nem ijesztett el bárkit is. Megnézze a sorozat többi részét. Már lehet ezt sorozatnak nevezni. Nem is az. Ó, ez hintázik is. Ugorj! Ez az. Mindig a fény felé kell menni. Ezt megjegyeztem. Sör, vagy mi az, kóla? Sör. Hát, mindegy, akkor megyek ide. Well, I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, take a moment. Step outside for a spell and Az a baj, ha elmegyek a rádiótól, akkor el is elhalványul ez a szöveg. The sky is crystal clear. It's like the forest is quietly breathing along with you. You listeners know I'm a night owl, and it's on nights like this I Vagy wish I nem? wasn't cooped up. De a faláznál úgy volt. Makes an old man like me wish I could just roam wild. But here I am, and it would keep you company all night long if I weren't. It looks like I'm not the only one staying up late. Caller, you're on the air. Hey, Pat, it's Maurice Horton. Hello, Maurice. What are you up to? Well, I was just taking Toby on his walkies. Oh, isn't it beautiful out there? Sure, but Pat, the reason I called is that Toby heard something rustling in the undergrowth and took off after it, and I couldn't find it. Probably a rabbit. Sure, Toby loves rabbits. Well, sure. Anyway, I figured that, if anyone
runs into Toby, they could grab him. My number's on his collar. And Toby's a friendly dog? Toby loves people. Klassz szöveg. Usually he comes back, but we Vagy were mi? pretty far from home, and it sounds like he went pretty wild there. Great dog, but It's out there now. You have a good night. Hát jó van. Csak nem volt valami fontos. Mit itt mondtak a rádióban? At first, I kept finding the pages as if by accident. The book I couldn't remember was either a terrible and true prophecy or an act of creation that had rewritten the world. I began to hunt the pages feverishly, for they held the answer to the mystery. With it, I could save myself. Ez könnyű volt. Azért itt volt az útban. The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness. Paul makes the best dogs in the state. Belly Burster is the best with no cubs. Monster Dog is second best. The famous dog is... Nem akarok még leugrani, akkor majd többen nézek. Azt hiszem, itt lesz valami termosz vagy ilyesmi. Hát de most ebben megint csak egy lőszer van. Bazd meg! Naj! Többen vagytok! Ne! A francba! Mi van? Jó van, ezt nem hallgatom meg még egyszer. I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I know most of you Akkor még nem are vettem probably fel. in bed by now, but if you're still up and around, take a moment. Step outside. Jó, rendben. Hát bocsi azért. The forest is quietly breathing along with you. But you listeners know I'm a night owl, and it's on nights like this I wish I wasn't cooped up in the studio. Jó van. Vissza. The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness. Paul makes the best dogs in the state. Belly Burster is the best with no cubs. Monster Dog is second best. The famous dog is... Kilépés. Ne! Engedjél! Aztán az a tudok, hogy fényt csinálni. Engedj! Mindegy. Ezt kivágom. Na, tehát újra itt volnék. Kivágtam azt a fél percet.
Egy és egy halál. Ez nagyon jó. Ez az. Fordulj meg. Na, azért mondom. Látom lassan, azért csak regenerálódunk. Ne, van még. Engedjél! Tehát azt akartam mondani, hogy a fény nélkül is regenerálódunk. Valamennyire. És most valami vicc, vagy folyton jönnek? Akkor itt ezt kell csinálni, biztos. Nem. Ha igen. De nem használtam el az összes lőszerem. Menedék. És leáll ez, hogy nem tud. Na jó, de... Rohanjak, hogy mi? Engedj! Van megint valami. Szarok rá. Jaj, ne! Fény! Ez az. Nézzük csak. I stepped into the gas station's garage. It was dark and quiet. The place was a mess. It looked like someone trashed the place or that there'd been some kind of fight. Light spilled into the room through an open door at the back, and I made my way toward it. Without any warning, I was blinded by a bright light. An old portable TV on the shelf had come alive by itself. Impossibly, I could see myself on the screen, talking like a madman.
Igen. Köszönöm. Az. Ezért megért ide jönni. Ja. I never touch salad, no. A man like me needs a hefty meal. That's what it is. Itt van megint egy lap. Milyen hülyén fut. Ezt nektek. Mindet elkapta? Igen. Hú, jó ez a játék. Hát de... Azt mondta, izőtelenül nem lehet több nálunk. Azt a rohadt életbe. Megírta előre, hogy mi lesz. Ugye az előző lapon ezt olvashattuk. The cabin on Cauldron Lake? She asked. The sheriff looked at me suspiciously. The early morning light flooded through the office windows. I would probably never have gotten out of the woods alive without her help. But I couldn't tell her the truth of what I'd faced the previous night. She'd think I was lying or crazy. She'd lock me up, and she wouldn't help me find Alice. Science. It bestows immortality on those who advance it to elevate all of mankind. Newton, Einstein, Sagan, princes among men. But the price for such a legacy is steep indeed. In Night Springs. Tonight's episode, a quantum suicide. If our lives are already written, it would take a courageous man to change the script. Having called a press conference, Dr. Barclay Colvin is about to demonstrate that very courage. Ladies and gentlemen of the press, I am Dr. Barclay Colvin, and I'm glad so many of you could join me here at the Moorcock Institute. Tonight, I'm going to give a practical demonstration of the many worlds interpretation. As you can see, this is a loaded 9mm pistol. It shall be part of a thought experiment. And now, a real experiment, known as a quantum suicide. Did he say Hello. suicide? Is that a real gun? Haladjunk. Érdekelne ez, de nem akarom nagyon húzni az időt. Van egy generátor. Ennyi. Nem akartam. Most én kapcsoltam le. Changing a sport point to work is not as simple and as you might think. It can be dangerous. It requires patience. Én összefostam magamat, ha ilyen történne velem egyedül. Oh no.
and fade. Na jó, ez van. Taking us for what? Worthy is not and simple and as you might think, it can be dangerous. It requires patience. Oh no! Even with the engine takes having tools. Ne. Bounce is easy and fatal. De miért nem? Került ki. Mindig valami az automatája. Ne. Ne. Biztos, hogy meg lehet csinálni. Hogy ne álljak meg velük harcolni, hanem egyből fussak. Nem beszélem fel minek. Ezek robbannak, hogy nem tudom. As you might think, it can be dangerous. It requires patience. Even with the engine takes to cool. Tools. And fatal. Mistake don't make. Big power. This place has destroyed. Hol van? Nem látom. Meg vagy nem. Baszódj meg! Valahogy csak el lehet kapni. Na, ott van. Ne!
Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come, assuming I'd reach the lights at the gas station alive. Jó van. Szerintem egész jó vagyok. Az igaz, hogy nagyon szól meghaltam, de hát végül is a elemek most maximum vannak. Lőszer is, legalábbis a revolverből. Na, semmi plusz felvehető dolog. Egy shotgun lőszer az jó volna. Leszarom. Jó, hogy a részt elején mondtam, hogy sem nem fogok annyit bénázni. Már még meghaltam, vagy 3-szor biztos. Sőt, hát hülyeséget beszélek, hogy 5-ször. Minimum. Mekkora szaros. I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice. After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting. At least for a moment, the sane world reasserted itself. Azért jöttem errefelé, mert hát ha találok valamit, de úgy látom, hogy is errefelé kell jönni. Stucky spat on the garage floor and tried to shake the cobwebs from his head. Ever since the couple never showed to pick up the keys, things had been fuzzy. Something, a feeling, caught his attention. Stucky looked up and stared as his brain tried in vain to process the horror before him. He stumbled back, knocking over a can of oil. A black pool spread across the floor while he struggled for a brief moment, then let go as the unrelenting darkness engulfed him. I had to get inside the gas station to find a phone to call for help. Valami a sziklára festve. Itt nem. The Deer Fest had been 2 weeks away when we arrived. If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now. The garage was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight. No. All right. I'll keep writing. Outside, there's only darkness. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness. I can feel her presence in the dark. Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her, I'll fix it up. I'll bring her back. The story will come true. If I stop, she's lost. I don't believe this. It'd been me on the TV, talking crazy. Was I losing my mind? Most is beszélsz. És kinek? Nincs ez senki se. Meg gondolom nem is rögzíted a hangodat. A 68. éves őszfesztivál. Őszfesztivál. Ó, szokott lenni fegyver pult alatt.
Nem? Nem. És pedig nem veszi fel a kagylót. Bright Falls Sheriff Station. Jaj. Francba. Te szerettem volna körbenézni. Mi ez a holdkómás fej? Thank God, Sheriff. Sheriff Sarah Breaker. You are... I'm Alan Wake, but listen, I was in a car crash. My wife, Alice, she's missing. Calm down, Mr. Wake. We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake. There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the 70s. Please, I can take you there, okay? You look like you've taken a pretty bad knock to the head. Are you okay? Listen. We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station, okay? Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place? I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me. And then she wouldn't have helped me with Alice. Ez volt azon a röplapon. Vagy mi? Egyébként meg ezt is csak álmodtam, mi? Már kétszer ideig fölkelt. Na? Nincs is sziget? Ez a sheriff miatt földmozgást mondott. Aztán a vége a játéknak, basszus. De hát csak az első epizód volt. Previously on Alan Wake. I came to Bright Falls with my wife, Alice. Thank you for coming here with me. I thought maybe you could write here. I don't want to hear it! God damn it, Alice! Now, she's missing. Alice? Alice? I woke up behind the wheel of a crashed car. I'm missing a week. I was attacked by shadowy men straight from the nightmare. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at, but the cabin had disappeared. Na, legyen előző pontos akkor. Be is fejezem. Honey, I'm home. Back here, sweetie. How was it? Na jó Worst van. weather I've ever seen. Szerintem ennyi bőven elég volt. It'll warm you up. Remélem, hogy tetszett. És akkor... Hát akkor... Most ennyi volna mára.